Mi van, Davis? Hol vannak? Hát előbb is itt voltak, vagy négyen. Most megállunk itt, vagy mi lesz? Akkor gyerünk előre, balfon, mert ha megállunk itt, soha nem lesz velünk semmi. Mi van, baszki? Hát ennyiünket úgyse tudnak kilőni. Az, hogy nem látok senki. Gyerünk, már a srácok is mennek. Bazd meg. Ott vannak srác. Aha, ott vannak ezért. Tettek jobbra! Ti még mindig itt vagytok? Menjetek, hát a 10 percetek már úgyis kiment. Hát igen, az indult. Menjetek vissza. Nem, azért ne álljatok meg itt. Aha. Az se igaz, hogy... Na. A kezét fölrakja, hogy Nem baj, hagyjad. Nem mondd, hogy bele csatlakozik a játékba. Küldjed neki. 74-re. Szerinted mi van a kamera? Gyerünk előrébb egy kicsit.